Az extrémitás után jöjjenek a praktikus dolgok, Bányai Emese tervezése által olyan ruhákat mutatunk be önöknek, amelyeknek több funkciója van. Ki ne szeretne olyan öltözékeket hordani, amelyeket többféleképpen lehet? Így olyan érzésünk van, mintha több lenne belőlük. Nézzük a tél fontos kiegészítőjét, a sálat és a sapkát. Nagyon érdekes, tehát ez tulajdonképpen tehát elsősorban sálként fel lehet tenni, tehát jó meleg, nyilván a színeket is követem, az, ami divatos, ami trendi, ugyanakkor meg fel lehet venni, tehát úgy van elkészítve a vége a sálnak, hogy fel lehet venni bolerónak, de ugyanakkor a sál is megmarad. Van a másik fajta nyakmelegítő, ami ugyebár fiatalos, színes, divatos, ezt is fel lehet tenni tulajdonképpen, mint nyakmelegítő, meg fel lehet tenni fejfedőként is. Színes gombok díszítik, még cipzár is van rajta, amely például zsebkendő tartóként praktikus lehet. Ez is nyakmelegítő, amely különböző anyagokból van összevarva. Jól illik például koktélruhához. Tervezés közben jönnek az ötletek, mondja ezt Emese. Fő szempont a variálhatóság és az egyediség megalkotása. A sapkák is kreatív ötletek alapján készültek. A sapkának az ötlete onnan jött, hogy azok a sapkák, amit az üzletbe lehet kapni, nagyon kicsi ez a fejrésze. Tehát akinek dúsabb, hosszabb haja van, elvesződik a sapka a fején. Ebből kifolyólag találtam ki, hogy egy nagyobb felső résszel készítem el, illetve itt is a szín, illetve az anyag kombinációja adja meg a sapka egyediségét. A kalapok érdekessége, hogy különböző alapanyagokból készülnek és divatosak, a kabátokra is jellemzők mindezek, vannak bokáig érők és rövidek. Az a funkciója, hogy érdekes legyen. A nyaka az tulajdonképpen tehát egy bélelt, ugyanakkor tehát meleg is, és egy eleganciát diktál tulajdonképpen. Jól mutat például a lila kabát a hozzáillő zöld szoknyával is, nem csak divatosak, hanem melegek is. Emese szerint külföldön a fiatalok mellett az idősebbek is bevállalják a praktikus darabokat, Magyarországon ezzel szemben csak a 20-30 évesek a merészek.